akár 15%-kal alacsonyabb fűtésszámmal. Tisztítsd és tartsd karban a fűtési rendszeredet Fernox folyadékokkal. A Fernox védőfolyadékok megnövelik a gázkazánok és hőszivattyúk élettartalmát, energiahatékonyságát és hosszú távon csökkentik a fenntartási költségeit is. A Protector F1 inhibitor például megakadályozza a korrózió és a vízkőképződést a fűtési rendszerben. Ezzel megakadályozhatjuk a kazán idő előtti meghibásodását, illetve az egyes fűtési körök eldugulását. Az adalék pH kiegyenlítőt is tartalmaz, amely biztosítja a rendszer optimális pH értékét. A tisztító folyadékok pedig feloldják a fűtési rendszerbe lerakódott mikroszennyeződéseket, és használatukkal drasztikusan megnövelhetjük a gázkazánok és hőszivattyúk élettartalmát. Akár 15%-os gázmegtakarítást is elérhetsz, hogyha a fűtési rendszeredet F3 cleanerrel tisztítod, F1 protektorral kezeled, és minőségi Fernox iszapleválasztót építesz a rendszeredbe. Fontos, az inhibitor koncentrációját mindig fenn kell tartani, és ellenőrizni kell az éves kazán és rendszer karbantartás részeként. A Ferenci épületgépészetnél a Fernox cleanerek és protektorok széles választékban kaphatóak, egészen a 265 ml-es és a 10 literes kiszerelésig. Oszd meg ezt a videót és nyerj egy Fernox vízálló összehajtható vödret. Ne a vízkövet fűtsd, hanem az otthonodat, és spórolj a Fernox-szal.